a fény! Fejtjen bele ráadásba! Szedjen élén be a kosárba! A Nagyörpestri Ócsó János talán... Hát! Mennyi ember! Hú, micsoda lárma! Mennyi tarkaság! De szép! Még sose láttam ilyen szépet. Szép, nem mondom, hogy nem szép, de azért nem az igazi. Még hogy nem az igazi. Mit értesz te ehhez? De ebből a vászárból hiányzik a szenzáció. Miféle szenzáció? Hát például egy éneklő liba. Mármint, hogy te? Mármint, hogy én. Hát, tudod, Galiba, most, hogy megláttam ezt a sok-sok embert, mi lesz, ha mégis édesanyámnak van igaza? Mi lesz? Ha rajtam kívül senki nem érti a te beszéd. Készítő gyáva kukasz. Eleged van a szegénységből, vagy nincs eleged? De még mennyire, hogy elegem van? Na. Igazad van. Mit is veszthetnék? Megpróbáljuk. Na. Hé! Emberek! Emberek! Barátaim! Figyeljetek ide! Figyeljetek rám! Az én nevem Lúdas Matyi, és ezzel a libával járom a világot. De ez a liba nem közönséges liba, ez egy csoda liba! Beszélő liba! Teljes csendet kérek! A liba koncentrál! Ha tetszett a mutatványunk, ebbe a kalapba dobálják az adományaikat. Ezzel, Galiba! Igen, Matyám. Szebb állat. Mint szebb állat, mint a lúd, nem kell néki gyalogút. Hopp a jégen meszít láb, úgy kiméli a csizmát. Tovább, Gunárom! Hely, Gunárom, beszélültem a nyáron, atyukám! Nem énekle tovább! Énekle tovább! Mi az, Matyikám? Mi lett csend? Nem tetszett? Miért nem tapsolnak? Hallgass, döbrögi hajdú jönnek. Maradj csendben. Hajduk! Az a tisztesség ért benneteket, büdös gazemberek, hogy a ti nemes, nemzetes és dicső uratok, a vitéz és jóságos, alsó és felső döbrögfalvi döbrögi méltóságos úr rövidesen a saját nagyságos szemeivel méltóztatik megtekinteni a vásárt. Elfogni, 50 botütést a hátára, és elkobozni minden portékáját. Nincs igazság. Befogni a gágó Galiba száját. Hallgass, Galiba! Jó. Tehát, kihirdettetik. Amint döbrögi uraság megérkezik, mindenki köteles azonnal lekapni a sapkáját, és térdre rogyni az ő nagyságos ura előtt. Továbbá tilos mindennemű jaj és panasszó, mert a sérti nagyságos urunk fülét. Továbbá, amely árura, portékára, jószágra nagyságos urunk ráveti kegyelmes szemét, azon áru portéka jószág gazdája köteles azon árut, jószágot, portékát azonnal az ő nagyságos uraságának ingyen odaajándékozni. Ezen kívül köteles mindenki jókedvű, vidám és elégedett lenni, és 3-szoros hurrát kiáltani. Meg vagyunk értve, Isten barmai? Na, akkor most nevessetek tovább. Zene! Ez meg mi volt? Ez a világ rendje. A gazdagok parancsolnak, mi pedig engedelmeskedünk. Miféle világrendje ez? A liba világban ilyesmi nincs. Pedig mi a világrendje szerint élünk. Én a te helyedben nem hulláznék. Hallgass már, te ostoba!
Na, emberek! Vigyázz! Térd! Sapkát, kalapot, süveget! Le! Még a kalapomat se venném le. Elhallgass! Gyávakukat. Emberek! Háromszoros hurrá! Ami jó tevőknek! Méltóságos uram, jelentem, a vásár előállt. Szervusztok, édes gyermekeim, álljatok csak föl. Örülök, hogy látlak benneteket. Csak nincs valami baj, kedveském. Mintha kissé szomorúak lennétek. No, ki vele? Mi a baj? Ispán, Miért bánatos az én népem? bánatos. Nagyságos uram, alig bírtam meg